hogy milyen tapasztalat is ért ezzel a bemutatóval kapcsolatban. Nagyon érdekes volt azt látni, hogy tényleg az ember egy pillanat alatt vesztette el a térérzékelését, tehát néhány másodperc alatt olyan köd borult körénk, hogy tényleg csak a mellettünk állókat lehetett látni, és hát ez még nem is volt egy nagyon sűrű koncentrátum, tehát ezért egészen érdekes érzés volt. Illetve hát mi, mint ugye mi a viszonteladói lennénk ennek a terméknek, és ezzel kapcsolatban bent is elmondtam, hogy mi azért is gondolkoztunk abban, hogy ezzel a termékkel érdemes foglalkozni, mert jelenleg a beavatkozás területén van egy elég nagy rés, tehát egy magára hagyott objektum, ami be van kapcsolva egy riasztórendszer. Hogyha történik egy riasztás, akkor ugye a kiérkező segítség, egy beavatkozó egység az azért idő, tehát 5-10 perc jelen pillanatban ez a statisztikai átlag, és gyakorlatilag a betörések pedig 1 és 3 perc alatt zajlanak le. És ez az eszköz, ez azt gondoljuk, hogy egy olyan beavatkozó termék lehet, ami pont ezt a rést tudja kitölteni ezen a biztonsági piacon.